és akkor ezt a földet vissza, és akkor betemeted vele. Iskolások is besegítettek kedden az egynyári virágok ültetésébe, a Kálóci téren a tulipános iskola diákjai is ültettek egy rendhagyó környezetismeret óra keretében, a Győrszó szakembereinek segítve ezzel. Idén 90 ezer palánta kerül ki a közterületekre városszerte, erről számolt be a városüzemeltetést felügyelő alpolgármester. Radnóti Ákos szerint napokon belül valósággal kivirágzik Győr. Több mint 90 ezer egynyári palánta került már kiültetésre részben, illetve ezen a héten is folytatódik. Azt gondolom, hogy ez nagyon nagy szám, és hát ennek köszönhetően nagyon szép virágos lesz a város. A tavaly évben is így volt, ez örülök neki, hogy akkor is szép képet mutatott a város, de cél az volt, hogy ezt megőrizzük, és hát folyamatosan, hogy ezekre a területekre majd odafigyeljünk. Azon kívül most el van ültetve, nyilvánvaló gondozni kell, öntözni kell, nagy szárazságok voltak. Cél volt az is, hogy ebben az évben több ilyen öntözőrendszert alakítsunk, és a későbbiekben is ezt folytassuk. A munkát egy 20 fős brigád végzi, akik egy nap alatt akár 11 ezer tő növényt tudnak kihelyezni az ágyásokba. Hagyományosan magyar fajták kerülnek a közterületekre, többek között kakastarét, dohányvirág, petúnia, kúp és körömvirág. Győrben hagyomány, hogy közterületre kizárólag magyar fajtákat ültetünk. Ennek azért van jelentősége, mert a speciálisan a magyar városi körülményekre nemesített virágfajták nagyon jól tűrik a városi élet sajátosságait. A környezetszennyezésből adódó porterhelésre gondolunk, az állandó naptűzésre például. Ezek a növények ezeket a tulajdonságokat, illetve körülményeket jól bírják és el is viselik. A virágosítási programra több mint 10 millió forintot költ idén a város, éppen ezért kérik, hogy mindenki vigyázzon a kiültetett növényekre, amelyeket egyébként a Győrszó gondoz egész évben. Ha kell, kapálnak, gyomlálnak, illetve a nyári száraz időszakban a locsolás is a szolgáltató dolga lesz. Emellett a virágoszlopokat és piramisokat is a társaság gondozza a város minden pontján.